Az otthon elvégezhető ovulációs és terhességi tesztek nagy segítséget nyújtanak azoknak, akik tudatosan szeretnék megismerni testük működését, illetve családalapítást terveznek. Manapság egyre többen döntenek a tudatos családtervezés mellett, legyen szó akár az otthon elvégezhető tesztekről is, mint az ovulációs, termékenységi vagy terhességi tesztek. Virág, ezek a tesztek miért nagyon fontosak szerinted? Azért is nagyon fontosak, mert könnyen elérhető bárki számára, úgyhogy otthoni körülmények között nagyon gyorsan el tudják végezni, nem kell sorba állni az orvosnál, nem kell időpontot kérni, nem kell azon stresszelni, hogy úristen, jó időben mentem, nem mentem, ezeket szépen nyomon tudja követni otthon. Tehát sokkal tudatosabban tudjuk végigkísérni azt a folyamatot, amire ráléptünk tulajdonképpen. Igen. Tudatosan, okosan, és teljesen önállóan, úgyhogy ebben nem fogja senki stresszelni otthon. Na Virág, hát nézzük meg akkor egy tesztet így élőben, hogy mennyire bonyolult ez. Szerencsére nem olyan bonyolult, megmutatom neked, hogy hogy működik. Először is felhúzok egy kesztyűt. Ez fontos, hogy steril legyen a környezet. Igen. És mindenképp olyan felületen végezzük el, ami nem papír, hogy nehogy ne szívó legyen. A teszteknek, az ovulációs teszteknek többféle változata van. Vannak testcsíkok, pici testcsíkok, amelyeket vizeletbe mártva meg tudunk nézni. És akkor letesszük egy sima netszívó felületre. Illetve, akkor várunk. Igen, várunk. Egy olyan 10 percet körülbelül a hatóidő, lehet mindenféle eszközöket bevetni, egy homokórát, egy digitális stopperórát. Vannak digitális tesztek, ők nem csíkokat fognak mutatni, hanem mosolyognak. Ha minden jól megy, akkor mosolyogni fog. Ha minden jól megy, akkor mosolyogni, igen, illetve vízalatti-sugaras változatban is léteznek ovulációs tesztek, illetve vannak már kicsi mikroszkópok is, bele nem vizeletet teszünk, hanem nyálmintát kell, igen, És beletenni. mit mutat ki egyébként a nyálban? Páfrányos. Itt van rajta egy minta, hogy ha igen, akkor ilyen kis páfrányokat kellene látni a mikroszkópon, hogyha még nem vagy termékeny időszakban, akkor nem lesz ez a minta rajta. Ez is egy érdekes, és őt bármennyiszer fel lehet használni, csak el kell mosni használat Világos. után. Virág, ezek a tesztek egyébként mennyire megbízhatóak? 99,9%-ban írja a gyártó a megbízhatóságukat, nagyon sok klinikai teszten mentek keresztül, még kikerülnek forgalomba. Azt érdemes megjegyezni, hogy nem helyettesíti nyilván a szakorvosi vizsgálatokat, tehát egy ultrahang vagy egy vérvételvizsgálatot nem fog helyettesíteni, de egy nagyon jó kiindulási pont.